Készüljetek a titáni kalandokra és tini mókázásra, mert következik a Tini Titánok harcra fel! Mindenkit szeretünk a Gumball csodálatos világából. Szeretjük Richardot, szeretjük Nicolt, szeretjük Eneist, szeretjük Pennyt, szeretjük Darwint, és szeretjük Gumballt. Derítsétek ki, miért szeretjük őket. Szeretünk Gumball. Minden nap 8 óra 15 perckor a Cartoon Networkön és streameld a Maxon. Irány az év legnagyobb medencés bulija. Itt a meghívótok. Tini Titánok harcra fel. Medencés buli. Hamarosan a Cartoon Networkön. És most reklám. Ez volt a reklám. Fáj, fáj. Nem is tudtam. Huncutkáék árvák voltak, mióta a szüleiknél spontán öngyulladás történt, ahogy arra a szülők általában képesek.